Elkezd mindenki így bolyongani, hogy hol van egy kicsit több, egy kicsit jobb szeretet, mert hogy ez hiányzik az életemből, és amikor ez egy kicsit úgy nagyon hiányzik, akkor jön a mélyrepülés. Felföldi László pécsi megyés püspök előadásán jelentette a megnyitót a Révszekszárdi új székhelyén. A szolgálat 1999 óta segíti a szenvedélybetegeket, és az elmúlt esztendőkben már látszott, régi telephelyük nem alkalmas az egyre szélesebb feladatkörök ellátására. A Caritas és a pécsi egyházmegye közös támogatása és sikeres pályázata eredményeként jöhetett létre az új központ. A kapacitás nőni fog. Így van. Egyrészt jobban elkülönülnek a szolgáltatások, jobban elkülönnek az aktív szerhasználók és azok, akik a leállási fázisban vannak. És így azt gondolom, hogy a személyre szabottabb, szükségletalapúbb lesz az ellátás. Mondta Kálóczi Andrea igazgató. Gyurkovics János Szekszárd a polgármestere köszöntőjében azt emelte ki, a város számára fontos feladat a nehéz helyzetben élőkkel szembeni gondoskodás, és ebben a Rév évtizedek óta magas színvonalú munkát végez. Társadalmi probléma, mindenki ismeri ezt a helyzetet, és nekünk meg kell tenni mindent annak érdekében, hogy az itt beteg, vagy itt kezelt beteg emberek révbe érjenek, gyakorlatilag tudjanak visszakerülni a társadalomba, és teljes értékű polgárai legyenek a társadalomnak. Egyre fontosabbá válik a segítő szándék az emberek között, mert mindenki életében van olyan helyzet, amit egyedül nem tud megoldani, fogalmazta meg Felföldi László pécsi megyés püspök. A segítés szándékában az egyháznak és a révszolgálatnak azonosak a törekvései, mondta. Nem a programok, nem az okoskodás sokszor a legnagyobb dolog, hanem az ember, akik majd itt dolgoznak. Amikor belép valaki feszülten, fáradtan, összetörve, hogyan fogadják? A Rév új szekszárdi központjának kialakításának teljes költsége megközelíti a 160 millió forintot.